Na hát, sziasztok srácok! Itt vagyunk egy újabb videóba, és ma nem a megszokott lesz, mert tudom, nem ezt ígértem, de most ilyet gondoltam, és úgy gondoltam, most City Skyline-ozni fogunk, és be fogom nektek mutatni az egyik legnagyobb városomat, és meg fogjuk csinálni már belőle a harmadikat. Tudom, félreszem C bemutatást ígértem, de azt elhalasztam a következő részre, vagy a következően, mert egy fenomenális ötletem támadt, ami az, hogy van nekem, bemutatom, 3 pályám, Grand City 2, és úgy gondoltam, lehetne Grand City 3 méghozzá videóba. Ez a Grand City 1-ben azért nem lett jó, mert mindenkinek a háza köré építettem ilyen szélforgókat, meg water towers, szóval így nagyon sokan meghaltak az ajtól. Itt már jól csináltam, itt meg az áradás volt a gond, mert nagy a folyó. És úgy gondoltam, hogy legyen egy kis, és ne a Grand Rivernél csináljuk, hanem ennél a pályánál. Az lesz a neve, hogy Grand City 3. Ja, várj, elnézést, külön kell írni. Left hand traffic, és előre mondom. Be lesz mindegyik ilyen cheat kapcsolva, mert még kezdő vagyok a játékba. Oké, mehet. Na, ez szerintem egy új pálya, mert eddig még nem annyira láttam, szóval kíváncsi leszek, hogy ez az-e vagy nem az-e, de mert itt nagy a hely, úgy gondolom, hogy nem a vízbe fog menni az ilyen felhasznált víz, hanem fogunk csinálni neki egy nagy tavat. Oké, kezdjük az alapokkal. Méghozzá megvesszük az egész területet. Csak így azért, hogy így jó szép nagy legyen. Csiha, várjunk. RT, elnézést, még most kezdő vagyok, mert ahogy említettem, én Xboxon szoktam játszani. Oké. Na akkor úgy gondolom, itt van az autópálya. Itt jó lenne, itt lesz sőt, már kezdjük azzal is, mielőtt elfelejteném. Nagy, strength, erős. Látjátok, végtelen itt a pénzünk, szóval nem annyira kell aggódnunk. És szeretem felgyorsítani az időt. Ja, igen, másik gombbal kéne. Jó mélyre, mert a múltkor ebből keretkezett az áradás, hogy aztán vízbe ment, és túl sokat használtak fel az emberek. Szóval jó nagy mélyet kell csinálni. Ez az egyik legfontosabb dolog. Sőt, gátat is szeretnék köré építeni, szóval ez most gyorsan meg is csinálom. Még ilyenkor, mikor ezt felveszem, még nem raktam ki a Five Nights at Freddy Security Breach-et, de előre szólok, most az nem lesz újra egy darabig, mert hát a frissítés nem működik. Ki gondolta volna. Töröltem a mentési fájlom, de szerencsére lementettem. Szóval szerencsénkre majd most megpróbálom a régi verziót újra tölteni, így megcsinálva a bugot. És hát nem is tudom, mennyire mély kéne, és mennyire nagy. Szerintem ez már elég nagy lenne. Most nem is annyira a várossal szeretnék foglalatoskodni, hanem azzal, hogy legyen boldog a Grand City 3, mert hát mégis már Grand City, a legnagyobb city,
az egész környéken. Szóval így itt megcsinálom. Nem lesz olyan nagy ez az úgynevezett gát. Csak így kiemelkedőbb lesz. Így körülötte nagyobb lesz, hogy még időben észrevegyük, hogyha áradni készül. Na, most mert ez így a tenger mellett lesz, itt lesz. Építünk egy párat, nem tudom mennyi kell. Oké. És gyorsan ide is építünk párat. Jó sok áram kell nekünk. Szerintetek ennyi elég lesz, vagy még spammeljem egy kicsit? Ennyi elég lesz tuti. Akkor most kell nekünk ilyen vízszívó. Annyit megtanultam az áradásból, hogy ne bolygasd a vizet. Nem szabad. Ezt jegyezzétek meg ti is. Hogyan is kell rotétálni? Várjatok, glitch van. Hogyan kell? Nem így. Na mindegy. Akkor ne legyen mindegy. Ezt szoktam mondani. Olyat akarok, mint ez itt. Úgyhogy ha elnézést kérek az ilyen béna irányításáért, ez most tényleg bénán irányítom. Szerintetek elég egy... Hát szurkolok. Itt lesz a fő water tower. Ezt a sokat egybekötöm. Így. Ja, igen, ez egy kicsit nehezebb, mint az Xboxos verzió. Oké, ennek már csak lehet, hogy tényleg kéne egy kis áram. Oké, még kapsz te is egy kicsit. Na, akkor nézzük, miből áll ez a játék. Én tudom, miből áll, csak így mondtam. Hú, de nehéz ez. Így. Elnézést az ilyen gyors hangsúlyért. Csak, hát oké, így húzunk ki egy szép nagy vonalat, amivel garantáltan meg fogjuk tudni építeni a Grand City-t újra, vagy újra tudjuk készíteni. Kezdjük az ilyen alapokkal, mint mondjuk, szerintem elég lesz 2 kórház, nem tudom mi ez. Eldercare, most Health Center a gyerekeknek, legyen egy kevéske temető, akkor nézzünk pár iskolát, elementary school, akkor ebből jöhet jó sok. Ilyenkor meg szoktam állítani az időt, mert ilyenkor abound buildingot ír. Szerintem ennyi elég lesz. Kell még pár ilyen is. Public library. Az ide, creator library. Oké, kell nekünk ide. Szerintetek elfér? Aha, elfér. 2 is jöhet. Kell ilyen is. A börtön az feltétel nélküli.
ha létezik ilyen szó. Mindenből próbálok többet rakni. Most jön minden, amit mindenki utál. Ez. Az szerencsé, hogy meg van állítva az idő. Nem látom, hogy milyen szomorúak lettek most az emberek. Várj, melyik is az a billentyű gomb, ami... Ez. Szerintem jöhetne nekünk egy Operation Office. Így. És a többit most betöltjük városházakkal. Így. Jaj, megvan az... Szerencsé, hogy eszembe jutott, hogy meg van állítva az idő, mert akkor csodálkoztam volna, hogyha nem épül. Na, akkor most még épül, várunk. Mondjuk addig elvezetem ide az áramot. Legalább ti is látjátok, hogyan kell. Ide, látjátok, itt van a kék vonal, ide készítünk ilyet, és látjátok, a város körül is van a kék vonal. Ezt csak ide húzzuk egy kék vonalba, és kész is. Az egész várost elláttuk árammal. A másik már egy nehezebb dolog, a víz, mert itt van ez, ide jövünk. Én személy szerint, hogy ne keveredjek bele, az utakat végighúzom, és ahol kanyar van, ott kanyarozok. Ott van, látjátok? Így. Ezt mindenkinek ajánlom, ezt a technikát, nemrég gondoltam ki. Pontosítva, mikor először letöltöttem és játszottam vele. Igen, hogyha kérdezitek, miért írhatja ki azt, hogy Space already corrupted in it, akkor mert neki ment fel még egy ilyennek. Ez volt nekem az első hibám ebben a játékban. Oké, itt látom, nincs víz. Nem csináltam fordulót. Bum! Na, látjátok? Be is népesedünk, mert van 189, az nem annyira sok ember, de már az is valamennyi. Az is valamennyi. Ez itt mi? Na mindegy. Oké, hogyha ez mindenkinek elég lesz, építünk egy kis mellékutcát. Vagy nem annyira mellék, mert van. Ennek is mellékutcákat. Tudom, ez egy kicsit érthetetlen, hogy miért kell ennyi mellékutca. Mellé jöhet egy ilyen. Oké, akkor inkább van egy jobb ötletem, hogy ez nem működik. Ide áthozzuk a másikra, ahol ezt megtanulom egyszer, komolyan mondom az irányításait. Itt, várj, ezt hogyan kell lejjebb hozni? Így rámegy az autópályára, és így is rá lehet menni. Aki akar, persze. Nem muszáj. És így majd itt is lesznek mellékutcák, de foglalkozunk először ezzel a mellékutcákkal. Oké, van ilyen is. Ó, egész sokan belepték, vagy egész sokan költöztek ide. Oké, na akkor legyen egy kicsi unique buildings, mondjuk lehetne egy text office.
Az biztos, hogy nem mindenkinek lehetne egy szép mól. Oké, tudjuk, most újra megáll az idő. És csak azért, hogy lehessen, és népszerű legyen a város, lesz egy futballstadium. Lesz egy kis játék, vagy ilyen gyerekeknek való hely. És lehetne pár mozi is, mondjuk a családoknak, vagy egy mozi. Na, még gyorsan végignézzük, hogy még mit lehetne a város besűríteni. Igen, Ez nem tudom, mi volt. Majd lesz több posmel. Azt se tudom, mit jelent, az jó. Az a legjobb. Kéne nekünk ilyen Sea and Skyscraper. Biztosan jó lesz ez is valamire. Oké, csak hogy mert ez ilyen jó városnak tűnik. Economy. Nem. Legyen ilyen 12, ez meg egy. Jobb legyen a falusiaknak, akik ilyen városban, vagy nem ilyen városi házakban laknak. Mondjuk nem hiszem, hogy olyan lesz, de vagy lehet, hogy már raktam. Na, nézzük még minek van. Ezen kívül nincs semminek se baja, de akkor alkalmazzuk azt a mechanikát, amit mondtam, a víz a kedvencem. Igen, néha ki kell csúszni pár vonalból. Boom, boom. Boom, boom. Itt meg lezárjuk egy zsilippel. Közben még itt kihagytunk pár utcát, vagy kevés. Nem sokat, de egy pár utcát. Így. Mint például azt jól látom? Jackson? Mint Michael? Na, editáljuk, akkor legyen egy kicsit jobb. Ne Jackson Street legyen, hanem Michael Jackson Street. Nem vagyok annyira nagy fanja, de azért megérdemli ezt is a Grand City-be. Gondolom. Hogyha már hírességről van szó. Na? Kell egy kis ilyen is, persze. Mivel is nem szépíthetnénk, mint egy parkkal. Na, milyen park lesz ez? Ez lesz mondjuk az ilyen szép, ilyen nagyon szép Mór Park. Reméljük majd jönnek erre is sétálgatni. Én örömmel mennék, ha lenne esélyem. Oké.
ki egy kicsit leessen. Lehet egy kicsit túlmentünk a határokon. És bum. Kész is. Itt mondjuk díszíthetni egy ilyen. Persze itt útközben lenne egy, nem is tudom, ilyen. Lehetne ilyet. Rá kell jönnöm, hogy kell fordítgatni a tárgyakat, ezt gyorsan. Mindjárt megnézzük, vagy megnézem. Úgy is látjátok ti is. Bulldoze, open a laser build. Nem. Hát. Oké. Szerintem Grand City így egyelőre az áramon kívül, oké. Csak neked kell. Statue of Liberty. Oké, így. Ó, hát ide is kell várom. Így. Oké, fejlesztenünk kell ezt a vizet is. Talán egy kicsit így lejjebb visszük. Nem sokkal, csak egy kicsit. Reméljük ezzel sehol se okozunk áradást. Ó, várjatok! Sajnos a víz most már csak felénk tud jönni. Hát... reméljük nem lesz áradás. Mert amit a videó elején mondtam... hát itt jó cunami lett. Szép lett. Szóval, ahogy a videón mondtam, megszegtük az első mondatomat, és úgy látszik, hogy ebből már most áradás lesz. Hát, megvárjuk még azt az áradást. Vagy nem akarom megvárni, de úgyis látni fogjuk. Nem egyenlő a vízszint. Na mindegy, akkor foglalkozunk ezzel, úgyis kapok jelzést. És lehetne pár puka. Következő csak itt legyen. Itt. Boom! Mehet. Látjátok, hogy már árad. Oké, hát köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. Majd legközelebb folytatjuk, hogyha lesz legközelebb. Hát, tudja, hogy lesz. És majd találkozunk a következő videóba.